Sziasztok! Tavaly a rajtúra bajnokságot mentünk egész évben Növényi Norbival. Most eljöttünk ide Szeredre. Növényi Norbi nem tudott velem jönni, elfoglaltsága miatt, küzdősport miatt, és így beugrott Tanár bácsi, mint a csapatfőnök Bakó László személye, hogy okítson engem, tanítson még jobban a céget, ő még jobban tudja menni. Eljöttünk autós, megnézzük, hogy mik a hibák. Próbálok segíteni Gyurinak, hogy majd az idén azért gyorsabban tudja menni, mint a tavalyi évben. Fejlődésében próbálok egy kicsit segíteni. Elsőre az itinerírásban is már sokat tudtam szerintem segíteni neki, illetve az autót egy picit azért jobban ismerem, mint ő, és akkor ezt próbáljuk kihasználni majd, hogy amit érzek, hogy ő is el tud vállalni, akkor azokon megpróbálok még segíteni rajta, hogy gyorsuljon. Tavaly évben voltunk már itt Norbival, és nős volt így a pálya, a visszafelé kellett jobban megismerni. Nekem nagyon tetszik a pálya, nagyon gyors, van benne trükkös szakaszok, de én úgy gondolom, hogy ez fog menni most. Remélem, hogy nem tető, vagy nem az autóra fogunk menni, hogy az autó ösztörik, hanem egy jó időt fogunk tudni autózni. Hát sokszor mentünk rajta, szerintem nagyon jó az itinerünk, úgyhogy szerintem nem lesz vele gond, még van minden kanyar, úgyhogy elég tempósra írtuk fel, reméljük, hogy a végén is jó lesz. Bakó Lászlóra hallgatvány, mivel ő az autó, jobban ismer az autókat, a gumiválasztást együtt beszéltük meg, illetve ő választott a gumikat az autóra. A taktikát azt ő adta most, én most teljesen egész szépen hagyatkozok rá. Most már ezzel az autóval tegező viszonyban vagyok, mivel azért nálam volt az autó most 2 hétig, elmehettünk az autóval önállóan tesztelni, úgyhogy Laci nem is volt ott, úgyhogy ezt köszönöm szépen Laci, hogy így adta az autót. Most már Lacinál, amióta itt 2012 óta minden autóját kipróbáltam. Ez a Lacinak a legkedvesebb autója, a lakkos rendszámú autó.
gondolom, hogy nagyon sikeres volt, hogy Bakó Lacival mentem. Sokat tanultam már tőle tegnapi napon is, illetve mai napon is. Ezek a sima jobb, sima balokat, azokat jobban át kell tolni, illetve a merészetben kell az autóval bánni. Nem elég kezesben ez a kocsi, és most mutogatta a Laci a határait, hogy még jobban, még jobban, még jobban. És hát tanulás szempontjából jöttünk amúgy is, én úgy gondolom, hogy sikeres volt a mai nap. Érezhető volt a különbség? Gyorsan gyorsultatok? Igen, abszolút ezt lehetett észrevenni, igen, gyorsan. Milyen volt együtt dolgoznatok? Furcsa, mivel hogy Laci nagyon kopozott a fejemet, hogy még gyorsabban. Ez így nekem most nagyon furcsán jött ki, hogy ennyire, és hogy nyomjam, és ne fékezzek. Úgy gondolod, hogy amit átadod, megmarad benned, és a jövőben ezt alkalmazni fogod tudni? Igen, nagyon biztos vagyok benne, igen, hogy ezt, amit tanultam mai nap folyamán, ezt a jövőben. Illetve most még beszéltük Lacival azt is, hogy lehetséges, hogy a bajnokságban fogunk együtt menni, hogy még több időt tudja ránk szakítani, illetve a Norbival is ő fog menni, vagy valami ilyesmit össze fogunk hozni csapaton belül, hogy szédüljünk kicsit szedve, de együtt is maradjunk, hogy mind a ketten tudjunk tanulni. Azért ami időttünk a ralliba, úgy gondolom, hogy Lacéknek kezdtük ezt az egészet, úgy kezdtük el, hogy beültünk az iskolapadba, hogy elejétől fogva megtanuljunk mindent. Merre láthatunk legközelebb benneteket? Rally túra és Ózd. A navigátor akkor, a régi navigátorod visszajön? Ez majd még kiderül. Hogy most a Laci mellé ül, vagy mellém ül, ezt majd még most kiderítjük. Majd leülünk és megbeszéljük. Összességében milyen hangulatban telt a mai napokat? Abszolút nagyon jó volt, nagyon tényleg barátságos. A másik csapattársak is nagyon jó volt, hogy gondolom jó időnk is, nem visszakadt le az eső. Nagyon jó, kis családias hangulatba telt. Laci, tanulni és tanítani jöttetek, sikerült átadnod a tudást? Szerintem úgy gondolom, hogy igen. Szerintem már most a végére azért már elhitte, hogy melyik kanyar után mi jön, és elhitte azt, hogy lehet gyorsabban menni a pályán, mint ahogy mentek eddig is. Úgyhogy örülök neki, nagyon remélem, hogy meg is fogadja a tanácsokat, és akkor lehet, hogy még mondjuk szükség lenne, hogy beüljek egy-két versenyre, de szerintem tudna gyorsulni Gyuri sokat. Mely részeken kellett átlendítened? Inkább a tempós részeken kellett elhinni azt, hogy az autó elkanyarodik, a gumi megfogja az autót, és az autó betapad, és nem lesz vele gond. Úgyhogy a tempós részeket már most a végén egész normálisan át is jöttek. Akkor további pártfogásban lesznek a fiúk? Persze, egyértelmű.